1949. augusztus 20-a és 1989. október 23-a között hazánk hivatalos elnevezése Magyar Népköztársaság volt. Az országot bő 40 éven keresztül egypártrendszer és államszocialista típusú tervgazdálkodás jellemezte. Magyarországon ezekben az időkben nem volt végig egyforma a politika, több korszak is világosan felvázolható két politikus, Rákosi Mátyás és Kádár János nevével mégis összefonódott. Egy letűnt korszak, mellyel a fiatalok már csak a történelemkönyvek lapjain találkozhatnak, míg az idősebbeknek ez jelentette a fiatalkorukat. Ebben a videóban 10 érdekes tényt gyűjtöttem össze a szocialista Magyarországról. A Kádár korabeli Magyarországon a felszabadulás ünnepe évről évre az állampárt egyik legfontosabb politikai eseménye volt. A hivatalos narratíva szerint a Vörös Hadsereg 1945. április 4-én szabadította fel Magyarországot a német megszállás alól. Ez igaz is, de a felszabadulás kifejezés mégis keserű iróniát hordoz magában, hiszen a ruszkik azután 40 évig elfelejtettek hazamenni. Már maga az április 4-i dátum sem fedte pontosan a történelmi valóságot. Az utolsó német egységek és a velük együtt harcoló magyar katonák csak április 12-én hagyták el az ország területét. Ez még a kisebbik baj. A nagyobb baj az, hogy a Vörös Hadsereg megjelenése nem csupán a nácizmus végét jelentette Magyarországon, hanem a szovjet típusú diktatúra kezdetét is. Az egyik totalitárius rendszert egy másik váltotta fel. Április 4-e egyre inkább a rendszer legitimációjának egyik fő sarokköve lett. Az ünnepségek minden évben egyre nagyobb szabásúak lettek. Az iskolában kötelező volt a megemlékezés, és a munkahelyeken is meghallgattatták a dolgozókkal az ünnepi beszédeket. Látványos katonai parádékat rendeztek, a sajtó pedig a magyar-szovjet barátság méltatásával volt tele. A történelmi események persze meglehetősen egyoldalúan lettek bemutatva. A propaganda a dicsőséges felszabadítók és az ezért hálával tartozó nép hazug képét súlykolta. Magyarország már 1944. október 15-én megpróbált kilépni a háborúból. A nyilas hatalomátvétel miatt ez meghiúsult, így az ország területe a harcok színterévé vált. A szovjet csapatok megérkezése után sem az elnyomott nép képe alakult ki rólunk, hanem ránk sütötték az utolsó csatlós bélyegét. A felszabadítóként ünnepelt Vörös Hadsereg nem egy meggyötört országot talált, melynek népe fellélegezhetett, hanem egy olyan földet, melyre kollektív bűnösként tekintettek. A korszak egyik vicce jól leírja ezt a meglehetősen ellentmondásos helyzetet, miszerint magyarként azért szeretjük jobban a törököket, mert ők legalább nem tették kötelezővé a török nyelv oktatását az iskolákban, és a vesztes csatákat sem ünnepeltették meg velünk. Április 4-e hosszú évtizedeken keresztül Magyarország egyik legfontosabb állami ünnepe volt. Az idő múlásával azonban a lelkesedés megkopott, a kötelező felvonulások és a szónoklatok egyre inkább kiüresedett rituálévá váltak. Az utolsó nagyszabású díszemlét 1985-ben tartották, vagyis az ünneplés még jóval a rendszerváltás előtt csendben kikopott a köztudatból. 1989 után hivatalosan is törölték a nemzeti ünnepek közül. 1961-ben egy meglehetősen szokatlan vendég érkezett látogatóba nyugatról a vasfüggöny mögé, Góliát, egy 68 tonnás kék bálna, ami teljesen lázban tartotta a magyarokat. Persze ez nem egy élő bálna volt, hanem egy kipreparált, a mérete azonban így is lenyűgöző volt. A korabeli cikkek tanúsága szerint a súlya 68 tonna, a hossza pedig 22 méter volt. A szíve 450, veséje 560, mája 600, nyelve pedig 2200 kilót nyomott. A kék bálna teljesen szokatlan jelenség volt idehaza, nemhogy élőben, de még képen sem sokan láttak bálnát, úgyhogy igazi szenzációnak számított, hogy testközelből lehetett megfigyelni egy ilyen óriást. Az 1954-ben az Atlanti-óceánból kifogott állatot 70 hektoliter formalin segítségével konzerválták. A formalin mellé mást is bevetettek, így a bálna állandó kísérője lett egy hűtőgép, melynek csöveit az állat testébe vezették. Ezt csak akkor kapcsolták be, ha a bemutatás idején a hőmérséklet 0 fok fölé emelkedett. Pont ezért többnyire télire időzítették a különféle külföldi turnékat. A Góliátot szállító teherautó 1961. december 29-én gurult be a Városligetbe. Az 1961. decemberének végétől nagyrészt 1962 elejére átcsúszó cirkusz látványosság turné meglehetősen sikeresnek bizonyult, a magyar nép meg volt őrülve az egzotikus állatért. A bálna 35 magyar városba látogatott el, és összesen 1,5
millióan voltak kíváncsiak rá. Ebből csak Budapesten 700 000-en nézték meg. Góliát története azonban nem a hatalmas mérete miatt maradt fent, hanem egy kissé fantáziadús történet miatt. A városi legendák szerint ugyanis nem a látványosság bemutatása volt a fő cél, a 68 tonnás bálna és szállítására kialakított kamion valójában egy nyugati kémakció főszereplője volt. A kamion Magyarországon belüli haladásához engedélyre volt szüksége. A szervezők előre bejelentették, hogy hova szeretnének eljutni, mert figyelembe kellett venni, hogy mely utak, hidak bírnak el egy ilyen hatalmas járművet. Ennek függvényében kapták meg az engedélyt a közlekedésügyi és postaügyi minisztériumtól. Az elmélet hívei szerint a hatalmas bálnában különleges műszereket helyeztek el, sőt a legvadabb teóriák szerint még amerikai kémek is rejtőztek a belsejében. Azzal tehát, hogy megtudták, merre mehet a bálna, megtudták azt is, hogy mely útvonalak közelében lehetnek a rakétaállomások. Hogy ebből mi az igazság? Valószínűleg semmi, de a korszak több íróját is megihlette a kémbálna története, akik ezt beleszőtték a történeteikbe, melyek hozzájárulhattak a legenda fennmaradásához. A CIA-nak már akkor is sokkal kifinomultabb eszközök álltak a rendelkezésére, és nem kellett volna ilyen bonyolult megoldáshoz folyamodniuk. Magyarország stratégiailag nem volt annyira fontos célpont az 1960-as évek elején, hogy a CIA ennyire filmbeélő módon próbálja meg kideríteni a nagy szovjet rakétatitkokat, főleg ha megtehette ezt a legendás U-2 felderítő repülőgéppel is. A Kádár rendszer egyik fő legitimációs tényezője a fogyasztás biztosítása volt, vagyis az állam biztosított némi jólétet, cserébe viszont kus volt. Míg a gulyás kommunizmus alatt a folyamatos élelmiszerellátás garantálását értjük, addig a frigider szocializmusban már bizonyos tartós fogyasztási cikkek is elérhetővé váltak az országban élők számára. A hűtőgép, mosógép és különböző háztartási gépek viszonylag könnyen beszerezhetővé váltak. Az 1960-as évek végére egyre több háztartásban jelent meg a tévékészülék. A korszak adottságainak megfelelően ezek óriási méretű készülékek voltak, melyek csak fekete-fehér műsorszórásra voltak képesek. Az 1970-es években már a színes televíziók is megjelentek a piacon. Ezek meglehetősen drágának számítottak. Egy ColorStar készülékért 20 000 forintot is elkértek. Találtam egy adatot, miszerint 1973-ban az átlag bruttó fizetés 2629 forint volt, melynek a nettója 2366 forint volt. Mai árfolyamon tehát egy átlag magyar dolgozó zsebében nagyjából 94 000 forint maradt. Egy színes tévé mai áron durván 1,6 millióba került, tehát nagyjából 8,5 havi nettó fizetést kellett volna összerakni, hogy meg tud venni. Igaz, 10% előleg befizetése után részletre is meg lehetett vásárolni. Tehát egyáltalán nem volt olcsó a termék, így eleinte nem is nagyon terjedt el. Később egyre több lett a színes adás, és a készülékek is megfizethetőbbé váltak. A kínálat azonban nem tudott lépést tartani a kereslettel. A nem megfelelő alkatrészekből összeállított készülékek néhány éven belül műszakilag olyan állapotba kerültek, melyek jobb esetben a televízió élettartamát rövidítették meg, rosszabb esetben pedig egyes készülékek saját környezetükre és tulajdonosukra is veszélyt jelentettek. Az első robbanó tévékészülékről szóló híresztelések 1983-ban jelentek meg, a korabeli sajtó azonban hosszú ideig megpróbálta elhallgatni a dolgot. Amikor azonban sorozatossá váltak a robbanások, 1986-ban állítólag 56 tévé robbant fel, már nem lehetett elhallgatni a gyártó felelősségét. A ColorStar tűzesetek ügye két fontos dologra is rávilágít a diktatúra gondolkodásmódjával kapcsolatban. A vállalat egész egyszerűen nem volt hajlandó elismerni a saját felelősségét az ügyben, ehelyett kizárólag a tulajdonosokra hárította át azt. További probléma volt, hogy a szocialista gazdaság nem, vagy csak silány minőségű energiapazarló gépekkel tudta kielégíteni a fogyasztókat. A Központi Statisztikai Hivatal adatai szerint 2024-ben 46.651 pár kötött házasságot. Ez az arány 10 éve nem volt ilyen alacsony. A házasságkötések száma évtizedek óta folyamatosan csökken. A mélypontot a 2010-es évek elején ért el, amikor becsúszott 40 000 alá, még egészen az 1980-as évek végéig 80 és 90 000 között mozgott. Korábban gyakorlatilag ez volt az egyetlen elfogadható kapcsolati forma, és a párok nagyon fiatalon házasodtak össze. Az 1970-es és 80-as évek azonban a nagy változások korszaka volt. Ekkor kezdték el más
szempontból megközelíteni a házasság intézményét. A korabeli népszerű lapok elkezdték terjeszteni a szerelem fontosságának gondolatát a társas kapcsolatokban. Felhívták a figyelmet arra, milyen lényeges rendesen megismerni egymást a házasságkötés előtt, így szorgalmazták a rendszeres randikat és az ezzel járó szelektálást. Ez alatt azt értették, hogy ha a partner egy-két találka után mégsem szimpatikus, akkor ne folytassuk a kapcsolatot. Bár furcsa belegondolni, hogy egy ilyen egyértelmű dolgot akkoriban még el kellett magyarázni az embereknek. Korábban az együttélés is csak a házasságkötés után jöhetett szóba a pár életében. Ekkoriban már egyre inkább azt javasolták, hogy még előtte bútorozzanak össze a fiatalok, hiszen lakva ismerszik meg igazán az ember. Sok hasonlóság figyelhető meg a szocialista kor fiataljainak házassághoz való hozzáállásában és a mai fiatalokéban. Akkoriban is divat volt azért megházasodni, hogy könnyebben jussanak a párok hitelhez vagy egyéb kedvezményes juttatásokhoz. A női emancipáció ebben az időszakban érkezett meg Magyarországra, ami azt eredményezte, hogy többé már nem a házasságban kellett keresniük a társadalmi felemelkedést. A női principiumot beteljesíteni, nem? Hogy töltesz a gyerekeiddel elég időt, hogyha vezető állású, nem tudom ki vagy. Kos legyen, baszd meg! Míg az 1950-es évek elején gyakorlatilag nem voltak egyedülállók, addigra a 70-es évekre 11%-át tették ki a magyar társadalomnak. Ezzel együtt erőteljesen megindult az elmagányosodás is. Ez a fajta magány ma is jelen van a társadalmunkban, és az okok is hasonlók. Kevés szabadidő a rengeteg munka mellett, az elköteleződéstől való félelem vagy a karrierépítés. Rengeteg újság is foglalkozott a magány kérdésével, és népszerűvé vált a magány nem magánügy szlogen. Annyira általánossá vált ez a kérdés, hogy már komolyabb segítségre volt szükség, ezért jött létre a 4 évszak társközvetítő szolgálat, vagyis a szocialista Tinder. A szervezet pszichológusokkal dolgozott együtt, hogy biztosan megtalálják mindenki számára a tökéletes társat, legjobb esetben egy életre. Összességében talán azt is kijelenthetjük, hogy akkoriban indult el az, ami ma már teljesen általános. Vannak, akik boldog házasságban élnek, de ez nem gyakori, hanem az, hogy szinte már kétségbe esetten kutatunk a párunk után. Az egyedülállók száma az egekben, és nagy részük nem is vágyik tartós párkapcsolatra, házasságra meg pláne nem. Manapság a globalizációnak és a szélessávú internetnek köszönhetően a nyugati trendek szinte azonnal eljutnak a világ minden tájára. Évtizedekkel ezelőtt azonban egészen más világ volt. Nem csak azért, mert a technológia jóval fejletlenebb volt, hanem azért is, mert a hidegháborúban a szocialista országok vezetői mindenben komoly fenyegetést láttak, ami az ellenséges kapitalista táborból érkezett. A Coca-Cola gyakorlatilag a kapitalizmus és az amerikai életforma szimbólumává vált, így érthető módon nem nagyon lehetett megtalálni őket a vasfüggöny mögötti boltok polcain. Legalábbis komoly fáziskéséssel érkeztek meg. Persze voltak alternatívák, mint például a szovjet Bajkál, a kelet-német Vita-Cola vagy a magyar Bambi. Magyarországon az 1960-as években már elkezdett enyhülni a merev elzárkózás. A Kádár rendszer a gulyás kommunizmus keretében bizonyos nyugati termékeket és éles stílus elemeket óvatosan engedett be, hogy növelje a lakosság elégedettségét. Magyarországon az 1967-es budapesti nemzetközi vására mutatták be először a Coca-Colát. A gyártás licenszerződés alapján történt. A receptet a The Coca-Cola Company biztosította, de a gyártás és a forgalmazás magyar kézben volt. 1968. június 17-én kezdték meg a magyarországi gyártását és palackozását a Magyar Liköripari Vállalat kőbányai üzemében, majd az első hazai Coca-Cola vegyes vállalat társtulajdonosaként állította elő a népszerű italt. Az ital nem importált luxuscikként, hanem hazai termékként jelent meg, ez kulcsfontosságú volt, mert így nem a nyugati imperializmus behatolásaként, hanem gazdaságilag hasznos együttműködésként lehetett kommunikálni. A kereslet minden várakozást felülmúlt, így a szeszipari vállalatok trösztje 1970-ben megkezdte a Coca-Cola palackozását Szabadegyházán, Győrben, Kisvárdán és Miskolcon. A Coca-Cola azonnal presztízs termék lett. Egy palack kólát inni a 70-es években egyfajta státuszszimbólumnak számított. Lényegében ez volt a nyugati állam a vasfüggöny mögött. A Coca-Cola mellett továbbra is gyártották a Bambit és más hazai üdítőket, hogy megmaradjon a szocialista alternatíva. A 80-as években a Coca-Cola már erősebben jelen volt a fiatalok életében, diszkókban, könnyűzenei fesztiválokon és a sporteseményeken. Támogattak koncerteket, például magyar rock és pop fesztiválokat, mert a Coca-Cola a fiatalság italaként akart megjelenni.
A szocialista érában igencsak szerencsésnek mondhatta magát az, akinek volt otthon telefonja, így a tárcsás telefonok valóságos státuszszimbólumnak számítottak. Ami a telefonhálózat kiépítését illeti, Magyarország már 1945 előtt sem tudott lépést tartani a nyugati országokkal. 1955-ben a hazai beszélőhely sűrűség a nyilvános telefonokkal együtt az európai átlag 70%-át érte el. Ez az arány 1986-ban visszacsúszott 50%-ra, tehát nemhogy nem javult a helyzet, hanem egyenesen romlott. A magyar telefonhálózat fejlesztési üteme még a többi szocialista országnál is lassabb volt. A vezetékes telefon hiányszolgáltatás volt a szocialista évtizedekben. Magyarországon a telefonhiány az 1950-es évektől egészen az 1990-es évekig tartott. A hiány az 1960-as évek végétől az 1970-es évek elejétől vált krónikussá. Ettől kezdve többet kellett várni a telefonra, mint egy személyautó megvásárlására. A 10-15 éves várakozási idő teljesen normálisnak számított. Első körben az államigazgatási, politikai, gazdasági szervek, orvosok, hivatásos katonák, tűzoltók, rendőrök juthattak hozzá a telefonhoz, illetve azok, akik jó kapcsolatokkal rendelkeztek és képesek voltak maguknak elintézni. De mi volt annak az oka, hogy a Kádár rendszer ennyire elhanyagolta a telefonhálózat fejlesztését? Ennek szimpla gazdasági okai voltak. Az 1960-as, 70-es években az Országos Tervhivatal a távközlési beruházások visszafogásáról döntött. Ez egy minisztériumi rangú közigazgatási szervezet volt, amely a központi gazdaságpolitika irányító szervezete volt. A Tervhivatal az eladósodás miatt a szűkös forrásokat inkább az exportot növelő és külgazdasági egyensúlyt javító ágazatokba csoportosította. Ez a döntés megdöbbentőnek tűnhet annak fényében, hogy a távbeszélő szolgáltatás egyébként nyereséges üzletág volt. 1978-ban a távbeszélő évi teljesítmény értéke 4 milliárd forint volt. Ez mai árfolyamon nagyjából 270 milliárdot érne. A telefonkábelek fektetése amúgy sem volt olyan látványos beruházás, mint egy metró, egy híd vagy egy autópálya építése, és kevésbé mutatott jól a híradókban. A távbeszélés rengeteg pénzt emésztett fel az úgynevezett különcélú hálózatok miatt. Ez azt jelenti, hogy saját telefonhálózata volt a minisztériumoknak, a meteorológiai szolgálatoknak, a magyar távirati irodának, a tűzoltóknak, a mentőknek, a fegyveres testületeknek, a MÁV-nak és a taxisoknak is. A telefoneloszlás földrajzilag is nagyon egyenetlen volt, így a budapestiek nem szembesültek azzal a problémával, amivel százezrek, sőt milliók. A 2 millió lakosú fővárosnak nagyjából ugyanannyi telefonállomás jutott, mint a 8 milliós vidéknek. Még 1985-ben is csak 500 olyan település volt, ahol tárcsázáskor a központ automatikusan, kezelőszemélyzet nélkül kapcsolta a hívott számot. A kézi kapcsolású központokat, tehát nagyjából 2500 települést csak a postahivatalok nyitvatartási idejében munkanapokon 8 és 16 óra között lehetett igénybe venni. Ebben az évben Budapest után Miskolcon volt a legtöbb lakásban telefon, összesen 25 000 darab. Ezután következett Pécs, Debrecen, Szeged és Győr. Így már nem is annyira meglepő, hogy a telefonos várólistákat a rendszerváltás sem törölt el maradéktalanul. Még az 1990-es évek közepén is viszonylag hosszú volt a telefonigénylők listája, így sokan még ekkor is kénytelenek voltak elballagni a legközelebbi telefonfülkéig. Hosszú távollét után 1978. január 6-án tért haza a magyar államiság egyik legfontosabb szimbóluma, a Szent Korona, melynek 20. századi sorsa épp oly viszontagságos volt, mint Magyarországé. Miután 1945. márciusában az oroszok már szó szerint a Spájzban voltak, Szálasi Ferenc utasítására a nyilasok a koronaőrökkel együttműködve a Szent Koronát és a koronaékszereket Németországba vitték, majd Mádzé mellett elásták. A korona június 27-én került hivatalosan az amerikai csapatok kezére. A magyar kormány ezután hosszú évekig kérte az ékszerek visszajuttatását. A magyar emigráció, köztük Horthy Miklós is hevesen tiltakozott, hogy a Szent Koronát a kommunistáknak adják vissza. Az amerikaiak politikai okokból végül megtagadták Rákosiék kérését, ugyanakkor jelezték, hogy elismerik a koronaékszerek magyar tulajdonjogát és nem tekintik hadizsákmánynak. Álláspontjuk szerint a koronázási jelvényeket a koronaőrség bízta rájuk megőrzésre és különleges leletként fogják kezelni. A korona ügye ezután lekerült a napirendről, további sorsáról itthon semmit sem lehetett tudni egészen 1965-ig,
Amikor az amerikaiak nyilvánosságra hozták, hogy a kincseket még 1953-ban egy hadihajóval az Egyesült Államokba vitték, és a pénzügyminisztérium központi aranyraktárában, a Fort Knoxban őrzik. Az 1970-es években javulni kezdtek a magyar-amerikai kapcsolatok, így újra felmerült a koronázási ékszerek visszaadása. A kétoldalú kapcsolatok rendezésének jelentős lépése volt a megállapodás a magyar-amerikai vagyonjogi viták zömének rendezéséről, amit magyar részről Vályi Péter miniszterelnök helyettes írt alá 1973. márciusában. Ezzel lezárultak az 1964-ben megkezdett tárgyalások, és új szakaszba léptek a kétoldalú kapcsolatok. Ez megkerülhetetlen előfeltétele volt annak, hogy Jimmy Carter 1977-ben végül a korona visszaadása mellett döntsön. A magyar emigráció és az amerikai kongresszus egy része most is hevesen tiltakozott, de az amerikai vezetés úgy gondolta, hogy a szent korona visszaadása erősíteni fogja a magyar nacionalizmust a Szovjetunió ellenében. Persze az amerikai kormányzat sem szerette volna erősíteni a kommunista állam legitimitását, így arra az álláspontra helyezkedett, hogy a koronázási jelvényeket az amerikai nép fogja visszaadni a magyar népnek. Ezzel arra céloztak, hogy jó lenne, ha a kommunista pártvezetés, de különösen Kádár János nem venne részt az átadási ünnepségen. Az amerikaiak másik feltétele az volt, hogy a koronaékszereket állandó kiállításon kell a nagyközönség számára bemutatni. Az átadás a megállapodás értelmében az amerikai nép képviseletében Budapestre érkező hivatalos delegáció 25 főből állt. Őket tucatnyi szakértő és tolmács is elkísérte. Magyar részről 50 fős hivatalos küldöttség jelent meg az 1978. január 6-ai átadási ceremónián, valamint különböző társadalmi szervezetek képviseletében további 200 főt is meghívtak. Az amerikai delegáció vezetője Cyrus Vance külügyminiszter, az elnök személyes képviselője volt, a Magyar Fogadóbizottságé Apró Antal, az országgyűlés elnöke. Az átadási ünnepség 4 órakor kezdődött az Országház kupolacsarnokában. A magyar és az amerikai himnusz elhangzása után Cyrus Vance és Apró Antal is beszédet mondtak, majd kezet fogtak a koronaékszerek mellett. A Szent Koronát és a regáliákat 1978. január 31-ével állították ki a nyilvánosság számára a Magyar Nemzeti Múzeumban. Az első 2 évben közel 2 millió látogató tekintette meg a koronaékszereket. 1973 őszén Vályi Péter, a minisztertanács elnök helyettese egy diósgyőri gyárlátogatás során a kohászati részleg egyik izzó öntőgödrébe esett. A tragikus esemény után megindultak a találgatások, hogy tényleg végzetes baleset történt, vagy esetleg felsőbb utasításra tették el láb alól a reformpárti politikust. De ki volt Vályi Péter, és miért feltételezik sokan, hogy egy politikai merénylet áldozata lett? Az 1960-as évek közepére a Kádár-rendszer gazdasági tartalékai kimerültek, a tervutasításos gazdálkodás zsákutcába került, az életszínvonal pedig stagnálni kezdett. A pártvezetés hosszas húzavona után 1968-tól zöld utat adott annak a reformnak, amelyet új gazdasági mechanizmusnak neveztek el. Ennek az volt a lényege, hogy csökkentették a központi tervezés szerepét, növelték a vállalatok önállóságát, a rugalmatlan bérrendszert valamelyes flexibilisebbé tették, és néhány termékcsoportot kivontak a hatósági árrendszer köréből. Vagyis a kommunisták már több mint 50 éve rájöttek, hogy az ársapkák nem működnek. A piacgazdaság felé tett óvatos lépések azonban nem arattak osztatlan sikereket. Leonid Brezsnyev szovjet pártfőtitkár szűk körben meg is jegyezte, hogy a szovjet-magyar kapcsolatok nagyon jók, de a pártvezetők között vannak olyan magyar elvtársak, akikkel ez a jó viszony nem tartható fenn. El is árulta Kádárnak, hogy kikre gondolt. Mindannyian az új gazdasági mechanizmus hívei voltak. Őket vagy hirtelen nyugdíjazták, vagy valamilyen súlytalan pozícióba helyezték át, és akkor ők még szerencsések voltak, mert legalább életben maradtak. A reformisták között különös öngyilkossági hullám söpört végig, és többen elég gyanús körülmények között haltak meg. Elvileg ebbe a sorba illeszkedett Vályi Péternek, a minisztertanács akkori elnök helyettesének halálesete is. Vályi cseppet sem passzolt a korabeli rendkívül ostoba, mégis arrogáns kommunista vezetők közé. Korábban vegyészmérnök és közgázdiplomát is szerzett, és több nyelven is beszélt. A korszak egyik legnépszerűbb politikusa volt. A gazdasági reform kidolgozásában is aktív szerepet játszott, 1967-től pénzügyminiszter, majd 1971-től a gazdasági ügyekért felelős miniszterelnök helyettes volt. Sokakat meglepett az a javaslata, hogy a KGST központját helyezzék át Moszkvából
Varsóba. Az ortodox kommunistáknál az is kiverte a biztosítékot, hogy Egyesült Államokbeli látogatása után szorgalmazta az amerikai kapcsolatok bővítését. Egyes vélemények szerint ez már bőven elég volt ahhoz, hogy a KGB eltegye lábalól. Az összeesküvés elméletet erősíti, hogy néhány nappal korábban rejtélyes baleset áldozata lett a lengyel reformszárnyhoz tartozó Vjislav Ocsipieka miniszterelnök helyettes is, akit egy autó gázolt halálra. Vályi Péter 1973. szeptember 14-én érkezett Borsodba, és a Miskolctól mintegy 30 kilométerre fekvő Répáshutai pénzpataki vadászházban szállt meg feleségével. Eredeti programjában nem szerepelt a gyárlátogatás, csak a vadászat, valamint az Észak-Magyarországi Idegenforgalmi Intézőbizottság szeptember 17-i ülésén való részvétel. Ladányi József, a megyei tanács elnöke, és Énekes Sándor, a Diósgyőri Lenin kohászati művek vezérigazgatója lobbizni kezdett Vájinál, hogy tekintse meg a gyárat. A létesítmény akkoriban világszínvonalú hengerművel rendelkezett, a kohászati részlege azonban rendkívül elavultnak számított. Énekes meg akarta nyerni Vájit a korszerűsítésnek, mert hiába könyörgött évek óta, a Kohó és Gépipari Minisztériumnak nem támogatták az életveszélyes Siemens-Martin eljárás helyett a modernebb konverteres bevezetését. Ennek érdekében az acélmű legveszélyesebb részét, az öntőcsarnokot is megmutatta vendégének. Vályi szeptember 15-én hajnalban vadászaton vett részt, majd délelőtt felkereste a diósgyőri gyárat. Elől ment a vezérigazgatóval, néhány méterrel lemaradva pedig a kormányőrség 2 tagja kísérte. Vályi a gödrök közti 90 cm széles, korlát nélküli járdán haladt, amikor a vagon mögül kilépve meglátta a magasból szóródó szikraesőt. Önkéntelenül hátralépett, és egyensúlyát veszte, az izzó kokillák közé zuhant. Ezek olyan fémből készült öntőformák, melyek a folyékony fém leöntésére és kristályosítására szolgálnak. Énekes ugyan megpróbálta elkapni, de ő is beesett a gödörbe. Vályi teste 2 700 fokos kokilla közé szorult. Műszálas öltönye és nejloninge ráigett a testére. Az életveszélyes sérüléseket szenvedett politikust és vezérigazgatót azonnal kimentették az odarohanó munkások. Mindkettejüket a megyei kórházba szállították, Vályi azonban 3 nappal később belehalt a sérüléseibe. Vályi Péter halálával kapcsolatban több verzió is született. Az egyik szerint öngyilkosságot követett el. Vályi sikeres, egészséges, kiegyensúlyozott, jóhumorú ember volt, aki példás családi életet élt. A baleset idején még viszonylag fiatal, 53 éves volt. Ittas állapotban volt. Korábbi titkára szerint főnöke soha nem ivott munkaidőben, és a felesége is váltig állította, hogy férje legfeljebb evés után ivott néha egy pohár bort. Megszédült. Az orvosi szakvélemény szerint az oxigénhiány miatt ez lehetséges. Megijedt. A legnépszerűbb vélemény szerint hang- és vagy fényhatástól megijedve esett az öntőgödörbe. Belökték a kokillák közé. A nyomozók minden jelenlévőt kihallgattak, és egyáltalán nem zárták ki, hogy a politikust meglökték. A 90 cm-nyi széles, korlát nélküli járdán egyedül a vezérigazgató volt testközelben, ő viszont mentés közben szintén a gödörbe esett. Énekes Sándort 1 hónap múlva kiengedték a kórházból. Bár nem ismerte el felelősségét, az üzembiztonsági szabályok megsértése miatt foglalkozás körében elkövetett halált okozó gondatlan veszélyeztetés büntettében mondták ki bűnösnek, és 1,5 évnyi börtönbüntetést kapott, melyet 3 évre felfüggesztettek. A fővárosi bíróság, mely kizárta a szándékosságot, enyhítő körülményként értékelte a büntetlen előéletét, kimagasló munkateljesítményét, valamint életének kockáztatását. Igaz, hogy menesztették az LKM éléről, így pár évig kohászati szakértőként dolgozott, 5 évvel később azonban már kinevezték a diósgyőri gépgyár vezérigazgatójának. Vályi Pétert 1973. szeptember 24-én a Fiumei úti sírkertben helyezték örök nyugalomra. A nyugati kultúra és szubkultúra valahogy mindig megtalálta a módját, hogy a vasfüggöny szövetein átszivárogjon a keleti blokkba. Ez alól a punk zene sem volt kivétel. Azt, hogy mit jelent a punk, a magyar lakosság először a sajtóból tudhatta meg az 1970-es években, méghozzá igencsak negatív kontextusban. Sok újságcikk Angliából eredő dekadens zenei irányzatként írta le a punk műfajt, melyre jellemző az agresszivitás, a mindennel való ellenkezés és a botrányok. Mind a zene, mind az öltözködés terén az 50-es évek rock and roll torz elfajzott utánzataként írták le. Azt, hogy Magyarországon milyen zavar övezte a punk fogalmát, jól mutatja, hogy a Beatrice és a P-Mobilis punk zenekarnak lett minősítve.
Később a punk és a skinhead mozgalmakat is sokszor összemosta a hazai sajtó. Angliában a munkásosztály szegény fiataljait találta meg elsősorban a mozgalom, miután a Sex Pistols és Johnny Rotten színre léptek. Ők egyébként 6 pisztoly együttes és Rohadt Janiként szerepeltek a magyar sajtóban. Rohadt Jani és társainak zenéje Magyarországra néhány éves késéssel jutott el. A punk zenekarok a rendszerellenes szövegeik és a botrányos koncertjeik miatt hamar a rendőrség látókörébe kerültek. A nyugat-európai punkokkal szemben, akik a jólét és a szüleik normái ellen lázadtak, Magyarországon a 80-as években erősen antikommunista jelleget öltöttek. A legelső magyar punk zenekar a Spyons volt. Mindössze 3 koncertet adhattak, mert a folyamatos hatósági és lakossági zaklatás miatt a frontember Molnár Gergely emigrációba kényszerült, de az ETA zenekar is hasonló zaklatások miatt oszlott fel, míg a közellenség tagjai bíróság elé hurcolták, majd sitre vágták őket. Persze nem csak az együttesekkel és azok vélt vagy valós rendszerellenes dalaival, hanem a közönséggel is meggyűlt a baja a hatóságoknak. A rendőrök a mohikán frizurás, leopárd mintás, biztosító tűvel átszúrt fülű rajongókban legtöbbször fiatalkorú bűnözőket láttak. A helyzet azonban korán sem volt ennyire egydimenziós. A hazai együttesek plakátjai sorra tűntek fel a főváros utcáin, a pánkok viszont nyugat-európai társaiktól és a rendőrség várakozásaitól eltérően egyáltalán nem mindig akartak balhézni. Ma, több mint 40 évvel később még csak pszichológusnak sem kell lennünk ahhoz, hogy lássuk, a kamaszkori identitáskeresés és a meg nem értettség vezetett ahhoz, hogy valaki a pánkok között próbálja megtalálni a biztonságot és önmagát. A cél a céltalanság. Nincs jövő, nincs remény. Ezek voltak a pánkok legfontosabb életbölcsességei. És persze a nagy hangerővel és nyers hangzással játszott zene, ami ezeknek a fiataloknak a díszes külsőn kívül a legfontosabb önkifejezési módja volt. A magyar-osztrák és a jugoszláv határon a határmenti drótakadály és aknazár telepítése 1949-ben kezdődött meg és 1955-ig tartott. Az osztrák határszakaszon 356, a jugoszláv részen pedig 630 km hosszan építették ki. Ezeket alá is aknázták, hogy lehetetlenné tegye a szökés nyugatra. A sztálinizmus oldódásával azonban az aknazárat felszedték, és az 56-os forradalom előtt már teljesen be is fejeződött az eltávolításuk. A forradalom napjaiban sok helyen átvágták a drótkerítést, így téve lehetővé 200 000 honfitársunknak, hogy nyugatra szökhessen. A kormány 1957 márciusában elrendelte a nyugati országhatár újbóli lezárását, a becslések szerint ekkor körülbelül 800 000 taposóaknát helyeztek el a határ mentén. A 80-as évektől kezdve jelentősen enyhült a kelet-nyugati szembenállás, és a Kádár rendszer lazulásának eredményeképpen egyre nagyobb nyomás nehezedett a belügyminisztériumra, hogy a költséges és politikailag egyre terhesebbé váló határzáron valahogy enyhítsen. 1989. május 2-án Hegyeshalomban nemzetközi sajtótájékoztatón bejelentették, hogy az osztrák-magyar határon megkezdődött a határzár megszüntetése, és azonnal hozzá is kezdtek a munkálatokhoz. A hír óriási publicitást kapott, mivel ez volt az első ilyen jellegű intézkedés a szocialista blogban. Ekkor készült a világsajtót bejárt fotó, amin Horn Gyula magyar és Alois Mock osztrák külügyminiszter ünnepélyes keretek között átvágják a szöges drótot. Később kiderült, hogy ez nem teljesen igaz. Mármint a kép dátuma, nem a látványos átvágás. A fotó ugyanis majdnem 2 hónappal később, június 27-én készült Sopronban, ahol Horn és Mock egy megmaradt határszakaszon vágták át a vasfüggönyt. A magyar kormány végül szeptember 11-én hivatalosan is megnyitotta az osztrák határt. Csak az első 3 nap 12 000 kelet-német állampolgár távozott Ausztrián át Nyugat-Németországba, november végéig pedig körülbelül 50-70 000 kelet-német hagyta el hazáját Magyarországon keresztül. Mi vettük ki az első téglát a berlini falból. Köszönjük!